El tudod képzelni, hogy mit nyújthat számodra is a Ghost Store? A Ghost Store olyan magyar alapítású üzleti modell, ami nem arról szól, hogy ahhoz, hogy te jól járj, ahhoz nekünk baromira jól kell járnunk. El tudod képzelni, hogy emberek nem azért drukkolnak, hogy dögöljön meg a szomszéd tehene is, hanem azért, hogy minél több tejet adjon. El tudod képzelni, hogy létezik olyan mobil applikáció, vagy akár kártya, amiért nem kell, hogy fizess, de jól és azonnal fizet, ha használod. El tudod képzelni, hogy a kedvenc üzleteidben minden vásárlásod után azonnali kedvezményként pénzvisszatérítést kapsz. El tudod képzelni, hogy te döntheted el, hogy a vásárlásaid után az így felhalmozódott passzív jövedelmedet levásárolod, vagy készpénzben akarod megkapni? El tudod képzelni, hogy ezt a lehetőséget megoszthatod másokkal is, mert megajándékozhatod vele a családtagjaidat, barátaidat, ismerőseidet, vagy bárkit? El tudod képzelni, hogy pusztán ezzel annyi pénzt keres, hogy életed végéig ne legyenek anyagi problémáid? Mi nem csak, hogy elképzeltük, de meg is valósítottuk. Létrehoztuk a Ghost Store-t, az első magyar alapítású, független, kereskedelem élénkítő cashback rendszert, ami nem rajtad akar meggazdagodni, hanem veled együtt. Nem hazudik, nem hiteget, nem ígérget, nem csúsztat, nem húz le, egyszerűen csak működik. Biztosak vagyunk benne, hogy te sem vagy képzelőerő hiány, ezért most neked is felkínáljuk a lehetőséget, hogy részese és élvezője légy mindannak, amiről eddig beszéltem is, amit a Ghost Store nyújtat neked és mindenkinek, aki a környezetedben él. Új táblatokat szeretnénk nyitni előtted is, egy olyan üzleti modellel, ahol ahhoz, hogy kapj, sőt ahhoz, hogy sokat kapj, senkitől nem kell elvenned semmit. Tesszük mindezt nem pusztán emberbaráti szeretetből, hanem mert mi pénzt akarunk keresni, és még egyszer szeretnénk hangsúlyozni, nem rajtad, hanem veled együtt. Mi kell ehhez? Te kell lesz hozzá, és némi képzelőerő. Mindez adott. Ha most bólogatsz, és szeretnéd, hogy a te életedet is megváltoztassa a Ghost Store, már csak annyit kell tegyél, hogy beregisztrálsz a mellékelt linken.